Szóval azt mondja, hogy, hogy irigylésre méltó az, aki a szellemben szegény. Tehát azt mondja, boldogok a lelki szegények, mert övék a mennyek országa. Irigylésre méltók azok, akik szegények a lélekben, akik szegények a szellemben. Úgy írja, hogy poor in spirit, tehát akik szegények a lélekben. Mit jelent ez? Ugye itt valószínűleg nem pénzről beszél, mert ugye, bár egyébként később beszél egyébként a fizikai szegénységről is, és Jézus alapvetően azt mondja, hogy ne gyűjtsetek magatoknak kincseket, hanem gyűjtsetek magatoknak kincseket a mennyben. De szerintem itt most első körben nem anyagi dolgokról beszél, hanem azt kell, hogy fölismerjük, hogy az Isten előtt teljesen csődöt mondtunk. Tehát az embernek különösebben nincs nagyon mit hoznia Isten elé, és egy koldus állapotot kell, hogy felvegyünk Isten előtt. Egy olyan fajta rászorultságunk kell, hogy legyen Isten előtt, azzal a mentalitással kell, hogy Istent megközelítsük, mint a koldusok. Mint a szerencsétlen ember, akinek semmilyen nincs, aki tényleg rá van szorulva Istenre teljes mértékben, mint ugyan egy koldus is ott ül az utcán, nincs semmilyen, jó, tudom, hogy a mai koldusok azok már maffiának a része, és stb. De hogyha vannak olyan koldusok, akik igazán úgy jutottak arra a sorsra, hogy nincs semmiük, és teljesen függnek attól, aki ad nekik valamit, és semmit nem tudnak belőle visszaadni. Azt mondja, hogy boldog vagy akkor, irigylésre méltó az állapotod akkor, ha föl tudod ismerni azt, hogy amúgy az Istennek amúgy rád nem igazán van szüksége. Nem fog Isten csődbe menni akkor, hogyha te nem adod oda neki az életedet. Neked van rá szükséged. És ezt akarja Jézus fölismertetni velünk, hogy boldogok, akik ebben az állapotban tudnak fontosan lenni, hogy Isten olyan szinten hagyatkozom rád, olyan szinten nincsen saját igazságom magam előtt, annyira nem vagyok megfelelő a bűneim miatt, annyira nem vagyunk, tárgyalási partnerek egymással. Nem egyenlő viszonyról, vagy azonos viszonyról beszélgetünk egymással. Amikor ezt fel tudja valaki ölteni, akkor azt mondja Jézus, hogy na figyú, ott ez egy irigylésre méltó állapot, amikor minden büszkeség, minden nagyratartás kihalt belőled. Az Istennek a királysága az, itt nem csak arról beszél, hogy övék a mennyeknek az országa, itt nem csak arról beszél, hogy majd egyszer, amikor meghalunk, akkor vele együtt fogjuk az örök kivalóságot eltölteni, hanem az már itt el tud indulni. Az az örök élet, az már itt el tud indulni. És azt mondja, hogy onnantól kezdve, hogy koldus állapotot föl tudod venni, és szüksége van Istenre, onnantól kezdve el tud indulni az örök életed. Mert csak így fogod tudni teljes ajándéknak tekinteni Istennek a megváltását az életedre vonatkozóan. És erre szükségünk van, hogy ezt az egészet, amit az Isten ajándékba ad, ezt mi tényleg ajándékként tudjuk venni, és ne úgy, mint amink van. És tudjátok, a hegyi beszéd a mózesi törvény az a cselekedetekről szól. Hogy mit csinálj, és akkor kedves leszel Isten előtt. A hegyi beszéd az nem foglalkozik a cselekedetekkel is, de hogy sokkal mélyebbre megy. A személyiségnek egy mélyebb regiszterét szólítja meg, a szívet. És azt mondja, hogy hiába csinálod jól a dolgokat kívülről, az kevés. És ott a szív érdekli. És a szívnek a romlottságával nem tudsz mit csinálni. Az egész hegyi beszéd igazából oda visz téged, hogy fölismerd azt, hogy mennyire inkompetens vagy Isten előtt. És ez rendben van, és ez a lényege, mert az üdvösséget kétféleképpen lehet elérni. Vagy úgy, hogy tökéletes vagy, és nem követsz el semmilyen bűnt és hibát Isten előtt, ami nem lehetséges. Ez egyedül Jézusnak ment. Vagy a másik az, hogy elfogadod Istennek az ajándékban való az ajándékát, ami az üdvösség. És ez hit által lehetséges csak. Tehát vagy az van, hogy megcsinálod tökéletesen, vagy hogyha nem tudod megcsinálni tökéletesen, akkor a másik, amit adott Isten, az, hogy hidd el. És ahogyan elkezdesz elhinni, elkezded Istent megszeretni, majd elkezd megváltozni az életed is szépen. Idővel.
Folyamatosan Isten kidolgozza ezt belőled, hogy tökéletessé váljál, meg hogy jobbá és jobbá váljál, de addig is, aki azt gondolja, hogy na én elég jó vagyok Isten számára, az mellé fog menni. Isten azt mondja, hogy ne próbálkozz, itt van a hegyi beszéd, olvasd végig, és rá fogsz jönni, hogy nem tudod megcsinálni, inkompetens vagy. A szíved tehát hogy a bűnnel fertőzött vagy te is. Mindjárt azzal vagyunk fertőzött, de adok egy másik utat, válaszod ezt az utat. Válaszod a hitáltal való egyenesbe kerülést, az Istennel való egyenesbe kerülést hitáltal. A második, amit mond, áldottak azok, vagy boldogok azok, irigylésre méltóak azok, akik gyászolnak, mert ők megvigasztaltatnak. Tudom azt, hogy sajnos itt két barátunknak is az életében nem régiben történt haláleset. Egyrészt őszinte részvétünk, de nem tudom, hogy gondoltatok már esetleg arra, hogy az Isten azt mondja, hogy irigylésre méltó az állapototok, amikor gyászoltok, mert Isten ilyenkor tud beavatkozni. Amikor valami, vagy egy igazán fontos személy, de amúgy nem csak személyt tudunk gyászolni. Tudunk gyászolni egy kapcsolatot is, tudunk gyászolni egy elment lehetőséget, valamit, ami nekünk fontos volt, amiben bíztunk, ami számunkra örömöt és valami reménységet adott. És amikor ezt gyászolod el, Isten azt mondja, hogy az irigylésre méltó az a helyzet, mert valahol elkezdett megüresedni, valahol a hamis biztonság helyére be tud kerülni Isten. Valami olyasmi helyére, amiben te bíztál. Mert ugye azokban a dolgokban, amikben nem bízunk, amiket nem szeretünk, annak a hiánya nem fog gyászt okozni az életünkben, de amiben nagyon-nagyon bízunk, amiben nagyon reménykedünk, vagy amit nagyon szeretünk, és most itt nyilván vannak olyan dolgok, persze az emberek, ők joggal hiányoznak az életünkből, de egy édesapa elvesztésének az esetén az Isten be tudja magát mutatni úgy, mint mennyei apuka. Hogy ott tud lenni az életedben, egy más minőségben Isten be tudja magát mutatni, vagy be tudja magát mutatni Jézus úgy, mint egy nagy testvér. Mert Jézus az is, a mi testvérünk. És ebben az állapotban az Istent egy tök más szempontból fogod tudni megérteni, megismerni. És Isten azt mondja, hogy bár azt mondja a világ, hogy borzasztó az, amin átment, és tényleg az, amin átmegy, az borzasztó, de az egy lehetőség arra, hogy Isten bejöjjön az életedbe, mert össze vagy törve, mert megnyílt a személyiséged valami vigaszra, valami segítségre. És Isten be tud jönni, és meg tudod ismerni Istent egy tök más szempontból. Jézus egy más minőségben tud a barátod lenni. De itt egy más dolgot is mond, hogy itt ez nem csak azt jelenti, hogy gyászolsz valamivel kapcsolatban, hanem bűnbánatot tartasz a bűneid miatt, hogy boldogok azok, akik a bűneik fölött tudnak sírni, akik a bűneik miatt tudnak elkeseredettek lenni. És tudjátok, hogy miért? Azért, mert az Isten elküldte a Szent Szellemet. A Szent Szellem, ő egy bátorító, ő egy vigasztaló. Ő az, aki egyébként a munkaköri leírásában azon bele, hogy meggyőz bennünket a bűn, az igazság és az ítélet tekintetében. És megint van egy lehetőség a Szent Szellemnek, hogy bejöjjön, amikor valaki a bűnei fölött tud gyászolni, hogy a bűnei fölött tud, hogy keservesen sírni és fájdalmat érezni. Amikor saját magát meg tudja ítélni, akkor annak a helyére be tud jönni a Szent Szellem. Viszont azok az emberek, akik nem tudnak e fölött sírni, akik nem vallják be a bűneiket, azoknak nem tud bejönni a Szent Szellem egy bátorításként, egy tisztításként, egy helyreállításként. És ezért fontos, hogy az Isten előtt való alázatba legyen egy saját magunk felé való ítélet is, mert ez így van. Vagy te ítéled meg magadat, és akkor az Istennek nem kell már megítéljen téged, vagy pedig, hogyha túlságosan ragaszkodsz a bűneidhez, vagy a saját igazságodhoz, akkor az Istennek kell, hogy megítélje azt. És szerencséd van, hogyha az megtörténik itt, és össze tudsz úgy törni, hogy utána ne ragaszkodjál hozzá, és meg tudjad vallani, és meg tudjad bánni azokat a bűneidet. De ne hallj meg úgy a bűneidben, hogy azokat nem rendezted Istennel.
Ő erre hív téged, és erre akar téged ösztönözni, hogy legyen benne nyitottság arra, hogy helyre tegyen téged. A harmadik, ami azt mondja, hogy áldottak, boldogok, irigylésre méltók a szelídek, mert ők fogják örökölni a földet. Itt a szelídséget azt lehetne alázatnak is fordítani. Áldottak azok az emberek, irigylésre méltók azok, akik alázatosak. Nem csak Isten felé, hanem mások felé is. És nem csak mások felé, hanem Isten felé is. Az alázat az azt jelenti, hogy lenne hatalmad és erőd valamit megcsinálni, de a másiknak a java miatt visszahúzod, visszavonod. Azért, mert a másikat akarod éltetni, a másiknak akarsz jót tenni. Jézus tökéletesen bemutatja, hogy milyen az alázat. A Filippi 2-ben beszél arról a megaláztatási folyamatról, ahogyan Jézus isteni mi voltjából hogyan alázta meg magát, és hogyan lett egészen engedelmes a kereszt halálig. Azt mondja, hogy és nem tartotta zsákmánynak azt, hogy az Istennel egyenlő, hanem megalázta magát azzal, hogy emberi, azaz szolgai formát vett föl, és engedelmes volt mind halálig, még pedig a kereszt halálig. Tehát Jézus hajlandó volt arra, így ír róla Pál apostol, hogy ő hajlandó volt arra, hogy az Istennek a isteni mi voltját, abban ne élvezze csak a pozícióját, és ne foglalkozzon. Ez az embereknek a dolga, azt oldják meg ők. Ha elpusztul, az összes elpusztul. Nem, én szeretem az Atyát. Én szeretem Istent, és hogyha neki ez fáj, akkor ez nekem is fáj. Ha nekem itt van dolgom, akkor legyek én az, aki elmegy és szenved ezekért az emberekért. És azt mondja, hogy ott hagyta a mennyet. Ott hagyta azt a dicsőséget, ami nála volt. Azt mondja, már a világ teremtés előtt megvolt az a dicsősége az Atya mellett, de ő ezt ott tudta hagyni, és egy olyan emberré vált, mint te meg én, akit pelenkázni kellett gyerekkorában, aki bekakált, meg bepisilt, meg nem tudott beszélni. Az, aki a világot teremtette, az hirtelen bekerült a teremtésbe, és ráadásul nem csak az, hogy bekerült a teremtésbe, hanem önmagában egy tök nagy megaláztatás,